Sziasztok! A mai videónk bélyegekről fog szólni, és bemutatom a bélyegeimet. Nem ez az összes bélyegemmel még van, csak azok amúgy ugye itt vannak lent. Ezt a bélyegalbumot meg már láttátok ugye. De még van még egy album ezeken kívül, meg azon kívül, ami ott van, de azt majd a másik videóban mutatom meg. Na kezdjünk is bele! Először is itt van a Mohácsi csata, 450 éves, 1526, 1976. És aztán itt van egy kínai bélyeg, egy kínai nagyhajó. Nincs több mondani való, csak ennyi. Aztán itt van egy kínai kutya éve 2018. Nagyon szép kutyás. Aztán itt van egy régi játékok. Nagyon szép régi játékok vannak rajta. Mintás, jó mintás. És nagyon szép. Itt van egy 30 év bélyegeiből összerakva. Van itt egy ilyen sport, űrhajó, aztán európás bélyeg, művészet, aztán ez közönséges bélyeg. Aztán itt egy kastélyok, magyar kastélyok. Bocsánat, hogy belelóg a kezem, csak rosszul fogom a eszközöt. Itt a magyar kastélyok, mindenféle kastély van rajta. Nagyon szép. Aztán 100 éves a Magyar Cserkész Szövetség, itt vannak a jelképek, mindenféle az ilyen is, ugye. Mint ez. Most lepróbáltam utánozni. Aztán itt van ez a 40 éve volt az első magyar űrrepülés. Nagyon szép. Én szeretem az űrhajós bélyegeket. Aztán jöhet az album. Melyikkel kezdjük szerintetek? Kezdjük a zölddel. Az izgalmasabb. Jó, kezdjük is. Itt az első oldal, itt nincs belepakolva. Már nemrég vettem ki a bélyeget. Dinoszauruszok. Aztán ugyanúgy dinoszauruszok. Nagyon szép dinoszauruszos bélyegek, dinoszauruszok, nagy dinoszaurusz szettem van. Aztán megint dinoszauruszos. És most már nem dinoszauruszos, hanem kicsit történelem, magyaros bélyegek. Jaj. Itt a Magyarország 1956-1996, aztán Csodaszarvas, magyar himnusz, húsvét, aztán a többi nem magyar, de még ez is, meg ez is. Aztán elefántos bélyegek. Elefántos bélyegek. És elefántos bélyegek. És még mindig elefántos bélyegek. Nagyon szép elefántos, szeretem az elefántos bélyegeket is, ezért is gyűjtöttem. Amúgy a nagymamámtól kaptam ezt a 2 albumot, de összesen 3 kaptam tőlem, a másikat azt most nem mutatom be. Csak ezt a 2, itt a mesefigurás bélyegek. Bosújárás, vagy bosú, vagy nem tudom, ezek nem tudom milyen bélyegek. És itt az utolsó, a székes bélyegek, mindenki ismeri, gyakran használjuk borítékon. Aztán a forradalom, szabadságharc, Petőfi, meg hogy is hívják ezt? Forradalom, szabadságharc.
ami Dancsics vagy Boncsics, már nem emlékszem, előbb tudtam. A magyar zászlós bélyeg, aztán Magyarország, meg ez is. És ennyi volt az első album. Most jön a második. Vannak ezek az emberkék, nem tudom, hogy ők kik. Ja, véletlenül kiszedtem őket. Visszarakom. Aztán, ahogy látjátok felül, ott vannak a szarvasos bélyegek, állatos bélyegek. Mindegy, majd visszarakom videó végén. Épületes bélyegek. Kupák. Aztán repülőgépek. Emberi test. Ilyen festményes képek. Miért nem csukódik le? Na. Itt is festményes képek. Aztán is van, hogy festményes képek, ugyanúgy. Festményes kép, vagy milyen festményes képek, már először megszoktam. Állatos képek, bélyegek, madarak, azokat is szeretem. Itt is madaras. Aztán ez a kedvenc bélyegszettem. Itt vannak a megye logók, itt Budapest főváros logója, aztán Csongrád megye főváros logója. Aztán ezután jön a kedvenc logom, itt van Ady Endre, Patak István és Rucz Róbert. Virágos képek, Lánchíd, vagy nem tudom melyik híd. Aztán ez itt egy német, vagy nem tudom, vagy spanyol politikusok bélyegszett. Aztán itt van a Olimpia, Budavár visszavonulása, aztán Pannonia, űrhajós, sakk szett, bélyeg, aztán cicás bélyeg, pengőről, meg a filléről is bélyeg. Ezek rajzolt bélyegek. Olimpia. Ma ezt is kiszedem. Virágok, kitüntetések, pillangók, népviselet, emberek, aztán Olimpia ugyanúgy, papírgyártás, vagyis nyomda, inkább parlament, űrhajós bélyegek. Erről az oldalról nagyon semmit nem tudok mondani. Aztán festményes képek, állatos képek, a magyar népviseletnek a mintái, képek, ezek ilyen, hogy mondjam, ilyen életfontosságú dolgok, fürdés, meg fogmosás, meg minden. Aztán ilyen hosszú bélyeg, több színben épületek bélyeg, aztán ilyen, itt is ugyanaz a bélyeg van meg, mint volt egy másik album is, amiben ezt nagyon szeretem, ezt a bélyeget. Épületes bélyeg, utána itt is repülőgéppel együtt épületek vannak, űrhajók, állatok, utána híres emberek, ez egy ilyen szép bélyeg, ezt ki is húzom, a mintázata is nagyon szép, és ahogyan megfogad ilyen recés. Aztán egy ilyen
olimpiás magyar, vagyis foci, magyarok ellen, állatos, olimpia ugyanúgy, itt is olimpia, bolyai farkas, itt a mohácsi csata, és madaras, olimpia, aztán itt utolsó, ilyen hokizó, balerina, meg mindenféle tánc, aztán olimpia. Na és ennyi volt a mai videónk. Sziasztok!